Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az ODM és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. A digitalizáció nem csak az irodában, de az üzemi területeken és a raktárakban is hódít, ezzel új típusú kockázatokat hozva be a szervezetbe. Nem csupán a nagyvállalatok sok ezer négyzetméteres intézményeinél, hanem akár egy KKV műhelyében is. Ez az úgynevezett OT, azaz Operation Technologies, magyarul azt mondanám működést biztosító technológiáknak a terepe. Szeretnénk ma végigjárni a kockázatokat, a végpontoktól, vagyis az adatok keletkezésétől, aztán a másik végén a megjelenítésétől, egészen az adatközpontig. Vendégünk Fülöp Judit, a Fortinet rendszermérnöke. Köszöntünk a stúdióban. Köszönöm szépen a meghívást, és köszöntöm én is a hallgatókat. Köszi, hogy eljöttél. Kezdjük talán azzal, hogy számos helyen olvashatunk rólad, mint az egyik legsikeresebb magyar nőről az IT-ban. A sikereiddel együtt örülünk, de hadd kérdezzelek meg, hogy nem volna természetesebb, ha az egyik legsikeresebb IT szakembert ünnepelnénk benned? Másképp kérdezem, mennyire fontos szerinted, hogy külön kiemeljük a női szakembereket? Ugye biztosan sokszor hallottátok már, hogy a kiberbiztonságban nagyon nagy a szakemberhiány, ugye a szaktudás hiánya. Ezt a Fortinet is megcélozza egyrészt azzal, hogy ismét kitűztük erre az évre, hogy 1 millió tanúsítványt fogunk, tehát 1 millió embert fogunk képezni, ugye ingyenesen biztosítjuk a tananyagainkat, felsőoktatási intézmények, középiskolák csatlakozhatnak az akadémi programunkhoz, és hát nyilván egy ilyen oktatási vagy ilyen tudási szakadéknak az egyik megoldása, hogy olyan célcsoportokat próbálnak bevonni, akik alul reprezentáltak azon az adott területen. Ilyenek a nők is nyilván, és ez az egyik oldala, ami miatt szerintem fontos ezt kiemelni. A másik az, hogy ahhoz, hogy legyen kit választani egy ilyen pozícióra, ahhoz kellenek olyan nők, akik ezt tanulják, és hát egy olyan országban, ahol még mindig van ez a gyerek meg a lány megkülönböztetés, ott különösen fontos, hogy olyan kislányok, akik amúgy nem találkoznak a családban, az ismeretségi körben női IT szakemberekkel, azok tudomást szerezzenek arról, hogy vannak ilyenek. Ugye nagyon sok olyan szervezet van, aki ezen dolgozik, mondjuk a Code School, vagy akár a Viccek, ugye a Nők az Információbiztonságban Egyesület, hogy megteremtsék ezt a tudatosságot a másik oldalról. Úgyhogy szerintem ilyen szempontból fontos. Egyébként nyilván egy ideális világban nem kellene, hogy erről beszélgessünk. Haladjunk az ideális világ felé, értem? Hogy kerültél te személyesen kapcsolatba az informatikával? Már ebben a korban, ebben a kislánykorban, vagy később? Kezdettől fogva erre készültél-e magyarul, illetve... Mikor érintett meg a kiberbiztonság? És azon belül a kiberbiztonság. Köszönöm. Igen, hát 9 éves lehettem talán, amikor az egyik családi barát, Laci bácsi, telebeszélte a fejem, hogy annál jobb, mint hogy az ember gyengéáramú elektromérnök legyen, nincs is. És mindenki bőszen remélte a család, vagy ezt ki fogom nőni, és egyébként lehet, hogy kinőttem volna, csak 8. koromban meglátogattuk a Magyar Televízió szegedi stúdióját, és beülhettem ebbe a közvetítő buszba, ami fullon volt kütyükkel, és akkor ott így kávé végem is lett. És hát nyilván ez ugye még a rendszerváltás előtt volt erősen, úgyhogy akkor még azért a kiberbiztonság nem volt téma. Egyáltalán annak is örültünk, ugye amikor én 8-os voltam, akkor ilyen szekrényi számítógépek voltak, meg volt már Commodore 64, meg ZX Spectrum, úgyhogy ha ez így mond. A hőskor. Mond. Igen. Mond. Az igen. A baj, hogy mi emlékszünk rá. Ugye? Ez itt a Digit Podcast, úgyhogy itt mond. Igen, és nyilván a kiberbiztonsággal jóval később kerültem kapcsolatba, hogy a 2000-es évek közepén üzemeltettem sok-sok szanszervert, és ahhoz kapcsolódóan kerültem vele kapcsolatba, akkor még azt gondoltam, hogy én nem vagyok ennyire paranoid, amennyire a kiberbiztonsághoz paranoidnak kell lenni. Aztán az évek alatt nyilván rájöttem, hogy azért ez fontos része
magának az üzemeltetésnek, a működtetésnek, úgyhogy nem paranoidnak kell lenni hozzá, csak egész egyszerűen. Nem, hát nyilván mérlegelni kell ennek a kockázatait is. Tehát szerintem ez nem paranoia, ezt most így a saját véleményemet hadd mondjam el. Szerintem ez egyszerűen jobb félni, mint megijedni, meg a tényeket ismerni. És a hangok nem hazudnak. Nemrég beszélgettünk egyébként egy másik adásban, hogy arról, hogy kit hogyan támadtak meg, arról keveset hallunk. Mert nem mondják el fűnek fának, hogy engem úgy támadtak meg, és hú de rossz volt, és mennyi adatot elvesztettem, és nem tudom mennyi milliómba került, meg az ügyfeleim és az adata. Tehát nyilván nem. Ennek ellenére azért a szakemberek meg látják a statisztikát, meg látják a jelentéseket, meg a biztonsági berendezéseket gyártó cégek látják. És egyébként akkor gyakorlatilag a tárgyra is tértünk, de most a Fortinetben pont az a jó, hogy nektek vannak jelentéseitek, nagyon informatív riportokat adtok ki, és konkrétan egy hete jelent meg az a riport, amely szerint az OT, tehát a működést támogató, biztosító, ipari, technológiai cégek 1/3 számolt be arról, hogy 6 vagy több kibertámadás érte a tavalyi évben. Tehát 1/3 mondta azt, hogy 6 vagy több, az 1/3 felül vannak még olyanok, akiket ért kibertámadás, csak legfeljebb nem ilyen sok. Én most itt szakmailag szeretnék közbe kérdezni, hogy ha jól tudom, akkor a Fortinetnek van olyan eszköze, amit egyébként ki lehet tenni a hálózatra, elkezd információkat gyűjteni, és abból nagyon informatívan meg lehet utána fejteni, hogy honnan, milyen irányból érkeztek, és milyen irányú fejlesztések szükségesek. Jól tudom, hogy van ilyen teszterberendezésetek, amit így oda-oda adogattok különböző helyekre? Van Forti teszterünk, igen. Ugye a Forti teszterrel lehet a szokásos teljesítmény teszt mellett ilyen biztonsági teszteket is futtatni, ellenőrizni, hogy az adott konfiguráció az ellenáll-e az akármilyen mitre táblázatnak. Ez az egyik oldal. A másik ugye nem csak ilyen publikus riportjaink vannak, hanem van egy FortiRecon nevű termékünk, vagy hát ilyen szolgáltatásunk, ami tulajdonképpen, ami mögött a FortiGuard Labs, ami Threat Intelligence Centerünk áll, és nem csak az adott vállalatnak a kívülről látható asszettjeit térképezi fel, hanem van neki a legteljesebb kiépítettségében egy ilyen adversary centric intelligence, ahol kifejezetten böngészni lehet a különböző riportokat, meg lehet nézni, hogy a mi beszállítóinkat érte ransomware támadás, milyen ransomware támadás éri. Tehát, hogy ilyen jellegű riportokat is adunk nyilván ennek a FortiRecon szolgáltatásnak a keretében. Ez azért érdekes ez a kérdés, mert itt a NIS2 határidő, auditálás, felkészülés körben ugye pont Király Annával beszélgettünk, ha már a hölgy podcast beszélgető társakról is szeretnénk szót említeni, és ugye annál, amikor osztályba kell sorolnom egy rendszert NIS2 alapján, akkor ehhez mennyivel tud hozzájárulni ez a típusú szolgáltatás nálatok? A FortiRecon? Aha. Ugye a FortiRecon azt térképezi föl, hogy kívülről milyen fenyegetések láthatók. Mi az, amit a dark webben, van-e valamilyen, meghamisították-e a weboldalt, a mobil alkalmazást, van-e olyan GitHub repo, ahol a mi alkalmazásunkat próbálják meghamisítgatni, vannak-e kiszivárgott bejelentkezési adatok, vagy akár loptak el bankkártya adatokat, ami a céghez kapcsolódik, úgyhogy ilyen értelemben tud benne segíteni. Uh-huh. Térjünk vissza egy picit ehhez a riporthoz, tehát, hogy minden harmadik cég 6 vagy több ipari vállalatokról, meg azoknak a működési technológiáiról van szó, 6 vagy több kibertámadás. Ez egy globális szám, vagy ez egy magyar szám? Egyébként ti a Fortinetnél láttok országonkénti eltéréseket a saját riportjaitokban? Igen, ez egy globális riport. Lehet igen a FortiGuard Labs-tól kérni országra bontott statisztikát, hogyha valamire szükségünk van, de én hivatkoznék a magyar szakembernek, a OT security szakembernek a blogjára, a kiberblogra, ahol ő kifejezetten egy 2-3 hónappal ezelőtt írta le azt, hogy 20-25 évvel vagyunk lemaradva a magyar vállalatok kiberbiztonság terén, a gyártó vállalatok kiberbiztonság terén. És ebből a szempontból nálatok mekkora az érdeklődés a gyártóvállalatok oldaláról, hogy ők szeretnének ezen változtatni? Nagyon vegyes. Van érdeklődés,
de én várnék többet ez alapján, a statisztika alapján. Hát igen, mondjuk, hogyha a szakember állományt nézzük, akkor nehéz is lenne, hogyha egyik pillanatra a másikra minden gyártó komolyan venné, mert nem bírná kiszolgálni a piac hirtelen. Ez tényleg nem ennyire rugalmas, hogy akkor hirtelen még 15 biztonsági mérnököt tudunk biztosítani. De hogy képzeljünk magunk elé, mondjuk együtt gondolkodva tényleg az ügyfelekkel, egy ilyen üzemet, egy gyártó területet. A gépek, a biztonsági kapuk, a személyzet a saját számítógépén, akár a klímavezérlő, a fűtésvezérlő, a hőmérő, ezek mind rögzítenek adatot, gondolom én. A hallgatóink kedvéért visszafejtétek nekem, hogy milyen eszközökön megy keresztül ez az adat, mire eljut mondjuk egy vezetői jelentésbe? Hát ez nem is olyan egyszerű, ugye különböző típusú eszközöknél ez különböző lehet. Nyilván a gyártósorok azok egy ilyen speciális világot képviselnek, és mi ezen a szinten, ugye ezen a úgynevezett level 0-án nem is avatkozunk be. Hát a mi eszközeink már ott védenek, ahol az IT az OT-val találkozik, tehát hogy ennek a két világnak a határán. Vannak nyilván ruggedized switcheink, ugye, amik meg vannak erősítve, és arra valók, hogy különösen poros, vagy kellemetlen hőmérsékleti, vagy páratartalmú környezetben is kiválóan működjenek. AP-nk, tehát tudjuk a hálózatot biztosítani, tudunk szegmentálni, nagyon sok olyan riportoló elem van, akár a Fortianalyzerünkben, amilyen loggyűjtés, riportoló alkalmazás, vagy a SIEM megoldásunkban, amik kifejezetten OT-specifikusak, de akár a tűzfalainkban is vannak ilyen OT szignatúrák, tehát hogy figyeljük azt, hogy ilyen OT-t érintő támadások látszódnak-e a csomagokban. Úgyhogy ugye van az OT-ban szokás ezeket a különböző kontrollt igénylő rétegeket szintekre bontani. Ugye a legalsó és az, amit így már csak azért sem piszkálunk, hogy a level 0-át, a kiberbiztonságban vannak ilyen különböző háromszögek, és az egyik, amiről viszonylag keveset szoktak beszélni, az a funkcionalitás, használhatóság, biztonság is. És amellett, hogy nyilván nagyon fontos a biztonság az OT környezetben, azért ott mindig az első, hogy használhatóság legyen. Tehát, hogy meglegyen az üzletmenet folytonosság, amihez nyilván kell a biztonság is, de hogy ott mindig az első, hogy működés legyen. Hiszen ha leáll a gyártás, akkor nem tudom, beledermed az alumínium az öntőtégelybe, stb. Igen, amikor medvét fognak. Az a baj, hogy ugye vegyipari gépészként voltam gyári gyakorlaton még annó hajdan gyerekkoromban olyan helyen, ahol nemhogy informatika nem volt, hanem semmi nem volt, és amikor különböző, ez a beleolvad a tégelybe típusú, azért ezt úgy kell elképzelni, hogy ilyen nagy szobányi a tégely, meg a bele tömbösödött és megszilárdult fém, amit különböző ilyen vésőgépek, tehát ilyen markoló méretű vésőgépek tudnak utána egy picit oldani, mint feszültség, de hogy mennyire látod azt az átjárást, hogy miután mondjuk nagyon jól biztosítják a gyártás folytonosságot és az üzembiztonságot az OT eszközök, a mögötte lévő gyár, az irodai része pedig nem biztosítja a technológiai kiszolgálásra való tűzfal, vírusvédelem, nem tudom, mentés folytonosság, vagy üzletmenet folytonosságban például a mentés dolgokat. Ezt hogy látod? Hogy mi van a kettő igen, között? Tehát még tényleg a hallgatókat is így szem előtt tartva, szerintem ez nem könnyen követhető egy cégvezetőnek, hogy ebből a gyártósori világból, meg a gyártósort körülvevő teremnek az eszközeiből, hogy milyen eszközökön keresztül jut el az ő irodai számítógépére az a bizonyos adatnak hívott izé. És ez egy fontos dolog, mert hogy ha sikerül ezt tisztába tennünk, vagy megvilágítanunk, akkor rögtön felébred én szerintem racionális emberekben egy kockázattudatosság, hogy ezeknél az eszközöknél lehet a probléma. Tehát amíg nem tudom, hogy milyen eszköz van, addig boldog tudatlanságban nem tudom, hogy lehet benne probléma. De hogy milyen eszközök. Tehát volt itt egyszer egy ilyen switch világ, amire azt mondod, hogy ami ott rákapcsolódik a gyártósornak a valamilyen elemére. Igen, hát valamilyen, amikor már ugye már vannak olyan OT eszközök, amik relékkel működnek, arra nyilván nem tudunk nyilván, tehát ugye a kapcsoló relék. Igen, de ahol már valamilyen IP
forgalom zajlik, TCP/IP forgalom, ott már kell lenni valami hálózatnak. Szerencsés esetben szegmentált hálózatnak, hiszen minél szegmentáltabb egy hálózat, annál inkább lehet szűrni, hogy melyik eszköz kivel kommunikál, mi az a tartalom, amit kommunikál, van-e abban valamilyen fenyegetés. Ebbe például Magyarország nagyon-nagyon hátul van a szegmentált hálózatok kialakításában. Ugye itt van szükség switchekre, AP-kra, attól függ, hogy ezek az eszközök milyen módon csatlakoznak a helyi hálózathoz, és nem rossz, hogyha van egy Network Access Controlunk, ami lehetővé teszi azt, hogy igenis lássuk, hogy milyen eszközök vannak abban az adott hálózatban, hiszen vizibilitás nélkül teljesen vakon tapogatózunk, hogy akkor mit is kellene megvédeni, ebben teljesen egyetértek. És akkor utána, amikor már van egy alapinfrastruktúránk, akkor azért egy jó kis FortiGate tűzfallal ezt a biztonságot belevinni ebbe a hálózatba, hiszen mi ugye kontrolláljuk a switcheket, AP-kat a FortiGate tűzfalból, és ki tudjuk terjeszteni a biztonságot a helyi hálózat irányába is. Ugye tudjuk tovább folytatni ezt a szeparációt, és hát nagyon sok olyan termékünk van, amit még így OT környezetben szoktunk javasolni, akár a FortiDR, ami föltérképezi a környező OT eszközöket és azoknak a forgalmát, ugye a kontrollgépek bevonása segítségével. És akkor, hogyha mondjuk nem az OT-ról akarunk beszélni, hanem mondjuk egy picit kisvállalati környezetről. Tehát azért most van a nagyvállalat, ahol nagy gépek Igen? vannak, és gyártunk autót, vonatot, és nem tudom én micsodát. Alumíniumot, és nem tudom én, cementet szállítunk ki, mert az is azért egy ilyen típusú ipari környezet, ahol némi por van, vagy egy bánya, de hogy itt is vannak eszközök, de hogy nézzünk meg egy magyar KKV-t. Nem tudom én, a dekorációs Jani BT-t, hogy ott hogy tudom én beilleszteni ezt a Fortis gondolkodást, miközben ott küldik egymásnak a design terveket, egy csomó adatot le kell tárolni ügyfelekről, akinek elkészült a fólia terve, a nem tudom én micsodája, és hogy ezt a rendszert, tehát kisvállalati környezetben is érvényes az a mondat, hogy a Forti tudja? Igen, hát ugye különböző méretű eszközeink vannak, most bármelyik eszközünkről beszélünk, ezért kisvállalati környezetbe is könnyen beilleszthető. Az, ami tragédia szerintem a kisvállalatokkal kapcsolatban, hogy ők azok, akik a legkevésbé hajlamosak kiberbiztonságra költeni, mondva, hogy mi úgyis kimaradunk, vagy kitámadna meg minket, de ugye automaták támadnak, tehát hogy senki nem olyan szerencsés, hogy ebből ki tudjon maradni, és pont a kisvállalatok azok, akik egy ilyen komolyabb ransomware támadást elszenvedve, esetleg maga a vállalkozás nem képes túlélni ezt a támadást, mert elveszítik, amíg ők állnak, addig ugye elmegy mondjuk a konkurenciához az ügyfél. Úgyhogy pont ők azok, akik a legnagyobbat bukhatják egy ilyen támadáson, és mégis valahogy ők azok, akik a legkevésbé költenek ilyesmire, vagy gondolnak Amikor erre. azt mondod, hogy eszközeitek vannak, akkor azt jól érzékelem, hogy itt hardverekről, meg szoftverekről is beszélünk a Forti esetében, igaz? Körülbelül 60 termék van a portfóliónkban, ami egy része felhőszolgáltatás, egy része VM, de ezt nehéz így elválasztani, hogy hardware és szoftver. Vannak például a zászlós hajónkból, a FortiGate-ből is ugye van appliance, van VM, és van konténerizált megoldás is, és nyilván ez önmagában nem tud egy szoftver nélkül működni, tehát van ennek egy operációs rendszere, a FortiOS, ami mindegy, hogy egész picike FortiGate-ről beszélünk, vagy valami hatalmasról, az ugyanaz a FortiOS lesz. És szoktatok emlegetni különböző konferenciákon SASE vagy SASI, attól függ, hogy hogy mondjátok. Az mi az? SASI. A SASI a Secure Access Service Edge. Ez egy olyan megoldásunk, amivel lehetővé tesszük, hogy például a távolról dolgozókat, mi szokott történni? Ugye a távoli munkavégzés az rendesen belopakodott az életünkbe itt a Covid-dal együtt, és mi szokott történni? Általában adnak valami VPN-t, ami ilyen split VPN, ugye az azt jelenti, hogy miközben egyrészt VPN-nel használja a vállalati erőforrásokat a távolról dolgozó kolléga, közben bátran internetezik, ugye akkor egyszer ellenőrzik az ő gépének az állapotát, az ő user azonosítóját, amikor belép, jellemzően viszonylag nagy szabadságfokkal adnak neki hozzáférést a belső hálózathoz, és akár egész napban lóg. És közben, ha ő befertőződik az internet irányából, akkor nyilván ügyesen be tudja fertőzni akár a belső hálózatot is.
Mert már bent van, reggel belépett. Igen. Most a Fortis Sassy az annyiban több ennél, hogy egyfajta védőernyőt ad a vállalatnak, tehát ez egy ilyen felhős szolgáltatás, ahova becsatlakozik a távolról dolgozó, vagy akár a mikrobranch, ugye, az ilyen kis pici párfős telephely, becsatlakozik ebbe, mi úgy hívjuk, hogy POP, ebbe a felhős szolgáltató központba, ahol ugyanolyan biztonsági beállításokat tudunk megtenni, mint akár egy FortiGate-en tudunk antivírust ellenőrizni, meg tudjuk nézni, hogy van-e adatszivárgás, és ugye nem csak a vállalati erőforrások irányába lesz védett a dolgozó és a számítógépe, hanem az internetezése is, a software as a service használata is védett lesz. Van egy kérdés, amit már régóta tervezek, hogy valakinek föl fogom tenni, és most eszembe jutott, hogy lehet, hogy ez egy jó pillanat. Ha nem a legnagyobb vállalatokat nézzük, hanem tényleg a KKV szektort, a néhány tucatfős vagy néhány 100 négyzetméteres csarnokot működtető cégeket, akkor mi az, ami igazán fájdalmas a beruházás meg a költés szempontjából, hogyha valaki elkezd költeni erre, tehát tegyük félre azokat a cégeket, akik engem sose támadnak meg, majd meglátjuk, de én nem fogom elkezdeni itt az adásba győzködni őt most már. Viszont azért van egy csomó cég, aki elkezd költeni, de hogy hol kezd el fájni ott, amikor meg kell vennem a hardware-szoftver eszközt mondjuk a Fortinettől, vagy bármelyik gyártótól, vagy ott, amikor kiderül, hogy hát ezt működtetni kell, beállítani kell, működtetni kell, ellenőrizni kell, frissíteni kell, és így tovább. Tehát egy szaktudást kell mellé tenni, egy vagy több embernek a munkáját kell hozzátenni, ami nem lesz az én belső informatikus egyhamar, mert ez egy spéci szaktudás. Tehát amikor egy ilyen költést tervezünk, akkor mi fáj jobban? Lehet-e ilyet mondani? Én azt gondolom, hogy mindkettő elég fájdalmas tud lenni, de szerencsére a partnereink elindultak szolgáltató irányba, úgyhogy most már létezik az a fogalom, hogy kiberbiztonság, mint szolgáltatás. Lehet ezeket az eszközöket a szaktudással együtt a partnereinktől szolgáltatásként igénybe venni, ami azért sokat segít, azt gondolom, a kisvállalati szektoron is. Nem akkora a kezdeti költség, illetve tervezhető. Igen, abszolút tervezhető. Az a nehéz ebben a költségtervezésben, hogy minden adásban szinte elmondjuk, hogy az informatika az egy folyamatos költést fog jelenteni, tehát nem csak egy egyszeri beruházás, hogy megveszem és elköltöm. És mint a laptop volt annak idején. Hát de a laptop sem feltétlenül jó, ebből a szempontból, aki úgy gondolkodott, hogy egyszer megveszek és életem végéig használom, azt szerintem nem tévedett. Életem végéig, de nem, a pár évig nem kell foglalkozni, azért ez így indult szerintem a 2000-es évek elején, és még ez valahol abszolút mégis azt látom, hogy nagyon sok vezető fejében az van, hogy a laptopot nem kell lecserélni, vagy nem kell betervezni annak a cseréjét. És olyan fura ez. Hát miközben semmit nem kell tervezni egyes vezetők fejében. De hát most erre nem akarom szétrolkodni a kérdésedet. De már megtetted. Úgyhogy ebből a szempontból én amit szerettem volna megkérdezni, hogy látjátok, vagy nálatok ez, amikor egy költségvetés készül. Ugye elméletben minden évben meg kell, hogy jelenjen valamiféle költségvetés tervezés a következő évhez képest. Titeket bevonnak a költségtervezésekbe? Van olyan ügyfelünk, aki bevon ebbe, illetve van ugye trade-up programunk, ami azt jelenti, hogy... Micsoda, bocsánat? Trade-up program, ez azt jelenti, hogy mondjuk valaki megvesz egy FortiGate-et, vagy egy FortiWeb-et, ugye ez a web alkalmazás tűzfalunk, vagy bármilyen hardware eszközünket, és akkor amikor már ez az eszköz nem rendelhető, tehát még az életciklusa tart, de már mondjuk nem lehet belőle újat rendelni, akkor fölkerül erre a trade-up listára, és akkor egy új eszköz megvan, hogy mi a követő terméke annak az adott terméknek, és akkor át lehet váltani a követő termékre, úgy, hogy a szolgáltatásokat pedig átviszi az új termékre a régiről. És akkor ez így a frissítést segíti megoldani. Tök jó. De azért érdekes ez a dolog, mert azt látom, hogy itt most ugye volt megint törvényi megfelelőség, legyen NIS2, fellángoltunk, volt, aki compliance checkbox irányba ment el, és ezt sem minősíteni, sem elítélni nem lehet, hogy legyen meg azt jó van, az, hogy jövő héten mi lesz, az meg senkit nem érdekel.
De hogy alapjában véve látjátok ennek a magyarországi működési környezetnek a tudatosság, tehát az IT biztonság, a biztonsági tudatosságnak a változását. Tehát, hogy az látszik a számokon, hogy milyen irányba mozdult el. Igen, azt gondolom, hogy valami elkezdődött, meglátjuk, hogy ez a NIS 2-es lendület, ez mennyire fog előre mutatni, vagy mennyire visz minket előre. Úgyhogy, de valami azért látszik, hogy ez hogy nem csak ilyen checkboxos cégek léteznek, hanem vannak, akik tényleg próbálják úgy fölépíteni a terveiket, és ebben mindig nagyon szívesen segítünk a sales kollégákkal, hogy valamiféle tudatos tervezést tegyenek bele, hogy a következő években hogy fogják fejleszteni a kiberbiztonsági megoldásaikat, a kiberbiztonsági védelmüket. Pont Annával, amikor beszélgettünk, ez volt a mi teóriánk, hogy azért itt ez a fejlődés, az ismeretek bővülésével, meg akit hogyan támadtak meg információk betörésével azért növekedni fog. Mint mindig, most is szakítsunk rá egy kis időt, hogy megismerjük egymást, mint embert is. Tekintve, hogy az elmúlt hetekben meglepően sok időt töltöttem cipővásárlással a családban. Ezt miért tetted, Laci? Mindenféle igények merültek föl itt az 5 fős családunkban, és hát azért kihasználnám azt is, hogy női és férfi beszélgető partnereim is vannak ebben a stúdióban. Ez lesz a téma. Szuper. Hány pár cipő, mennyire vagytok márkahűek, kényelmes legyen inkább, vagy kiemelkedően elegáns, és így tovább. Hát bevallom, hogy kicsit nehezen tudok ehhez a témához kapcsolódni, mert könyvre és művészkellékekre kicsit többet költök, mint cipőre, de nem, abszolút nem vagyok márka függő. Legyen szép, de kényelmes is. Ha nem kényelmes, úgyse veszem fel ilyen alapon, és nekem nem hiszem, hogy túl sok cipőm lenne. Van nyilván, de... És milyen művészkellékeid van? Hát festék, akvarelfesték, ecsetek, akvarelpapír. Van nagyon jó, Gödöllőn van egy nagyon jó barátom, aki akvarelfestő, egyébként a Zeckmeister László. Én csak urban sketcher vagyok, úgyhogy én nem számítok művésznek ilyen szempontból, de nagyon szeretem. Zoli? Hát nem vagyok a nagy öltözködős celebritás, mert hogy így az van, ami kell. És van, ami mondjuk címlapra is alkalmas? Hát azon csak a felső testem szokott látszani, ott pedig a zakó az, ami inkább fontos, de abból is csak pont annyi van, amennyi kell, mert hogy nem vagyok ez az öltözködős típus. És nálatok, de cipő az kell, tehát valamilyen mi számít? Márkát mondjak? Nem, feltétlenül. Két márkát tudok mondani térre és nyárra. Tehát, hogy ez a kettő. Ez alapon választasz. Igen. Erre voltam kíváncsi. Elnyűhetetlen legyen, és minimum 4 évig működjön. Ne szakadjon szét, ne ázzon be, ne törje föl a lábamat, és egyébként funkcionális eszköznek tartom, mint a telefonomat. Laci? Hát először is a család felől közelítve, tehát hogy nálunk az alap, hogy minél kevésbé látszódjanak a márka jelek a cipőn, főleg ha szöveges, akkor azt nagyon utáljuk, így kb. Mindannyian. Nincs rajta, hogy adios. Tehát, hogy teljesen mindegy, melyik, nem az, hogy melyik márka nem tetszik, de hogy alapvetően nem szeretjük ezt a nagyon erős márka kommunikációt, és nem szeretnénk mi lenni a reklámarcok, hogyha szabad így fogalmaznom. Viszont olyan szempontból fontos a márka, hogyha nekem, most akkor magamról beszélek ezután, hogy ha egyszer megtapasztaltam, hogy egy cipő kényelmes, tartós és betölti a funkcióját, akkor időt spórolok, hogyha nem kezdek el kipróbálgatni még 3 más márkától, hanem akkor attól a márkától, akinél a legutóbb ez jó volt, attól a márkától nézem meg a szortimentet, és bízom benne, hogy lesz egy olyan, amit szívesen megveszek arra a célra, amire kell. Nyilván nekem sincs túl sok cipőm, de a feleségem mindig szukkol, hogy szerinte férfiak között nekem van a legtöbb cipőm. Szerintem ez nem igaz, de az tény, hogy alkalomszerűen próbálok tényleg, amikor senki emberfia nem lát a hegyek között, akkor egészen másra venni föl, mint amikor stúdióba megyek, megint mást, amikor állami tárgyalásokra megyek, vagy bárhová. Tehát, hogy ilyen ebből a szempontból igazán a feleségemnek, hogy néhányféle az kell. De a kényelem oltárán most egyre kevésbé áldozom föl az elegancia miatt a dolgokat, tehát az öltönycipőim talpa is viszonylag vastag most már, mert nem szeretek így csúszkálni, nem szeretek így fájos lábbal hazamenni, meg nem tudom.
Szerintem ennyi elég ebből. Visszatérhetnénk egy kicsit az eszközvédelemre. Van eltérés a nagyvállalati meg a KKV méret között kínált gyártói megoldások között? Ugye Zoli kérdezte, hogy mennyire megfizethető az, amit kínáltok KKV-ban, de hogy valójában kicsit úgy éreztem a válaszodból, hogy nem, mintha nem is különböztetné meg a Forti ezeket a méreteket, mert hogy van egy terméknév, amit kínáltok skálázható módon. És most az, hogy valaki magáról azt gondolja, hogy ő KKV vagy nagyvállalat, akkor ez igazából mindegy is, mert neki egy termék vagy egy szolgáltatás az, amire szüksége lesz, hogyha valami ellen védekezni akar, és csak beméretezitek, hogy az ő mérete az melyik, nem? Tehát, hogy ez kicsit olyan, mint hogy a divatban, most ha pont cipő, a ruházatban ott ugye van gyermek, férfi és női, bármilyen ruhaboltba bemegyek, de mintha nálatok, akkor ilyen nagy szétválasztások nem lennének. Hát nyilván a skálázhatóság azért egy igen széles skálázhatóságot jelent, úgyhogy természetesen vannak egész kis eszközeink is, hatalmas eszközeink is, úgyhogy van miből választani, és valóban az igények határozzák meg, hogy melyiket érdemes. És amit még nagyon fontos szerintem a Fortinet termékekről tudni, hogy ugye 20 éve építjük azt, amit mi úgy hívunk, hogy Fortinet Security Fabric, ami megfelel a Gartner Mesh architektúrának. Mi abban hiszünk, hogy igenis az eszközöknek együtt kell dolgozniuk. Tehát, hogy nem önálló szigeteket kell működtetni, hanem egymással együttműködő eszközöket, és emiatt, hogyha valaki becsöppen a Fortinet világba, ezt különösen szokták szeretni, ugye, ahogy említettem is, hogy a switch eltápékat lehet a FortiGate-ből kontrollálni, de ugyanakkor a kliensvédelem is be tud szolgáltatni adatot a FortiGate felé, vagy fordítva a FortiGate tudja jelezni a kliensvédelemnek, hogy mondjuk karanténba tegye az eszközöket. Emiatt a KKV-nál különösen hasznos lehet, hogy ezzel az együttműködéssel mégsem kell olyan nagyon-nagyon sok ember ahhoz, hogy üzemeltessenek valamit. Nyilván kell szakember, hogyha nem szolgáltatásként veszik igénybe, de nem kell olyan sok, mint hogyha különálló dobozkákat üzemeltetnének. Ezt meg tudom erősíteni, ha már Gödöllőn vagyunk, akkor a Gödöllői Egyetem is Fortis eszközöket használ, és a rendszergazdák közül nagyon sokan dicsérik magát a Fortis eszközökhez tartozó funkcionalitást, meg működtetési környezetnek azt a praktikusságát én inkább így szeretném megfogalmazni, amiben ez ilyen működőképes. Tehát, hogy nem kell 38 ember ahhoz, hogy level 1, level 2, level 3, level 600, és akkor mindenki ért valamilyen bithez, hanem azok a képzések, amiket adtok, azok valóban arra predesztinálják így a benne résztvevő üzemeltető kollégákat, hogy egyébként jól tudják konfigurálni, üzemeltetni, működtetni és karbantartani, amikor arra van szükség. Milyenek a visszajelzések? Tehát az üzemeltetők oldaláról milyen visszajelzések Szeretik a Fortinet termékeit, és ugye nem csak a tanfolyamaink miatt, de teljesen publikusak a műszaki dokumentációink is, úgyhogy abba is tudnak böngészni, van tudásbázis, amiben lehet keresgetni, tehát még mielőtt a supporthoz fordul valaki, már maga is nagyon sok ötletet tud meríteni, hogy milyen irányba induljon egy hibakereséshez. Ugye a hibakeresésre szánt idő egy nagy vállalat, meg egyébként egy KKV esetében is eléggé sarkalatos. Tehát, hogy az elmúlt 20 év azért tartalmazott bőven olyan vicces történeteket, amik így utólag azok, amikor benne volt az ember, akkor nagyon nehezen élte meg. De különböző gyártók, különböző termékeinél egyébként az döntött a következő beszerzésben, hogy bent marad vagy nem, hogy a kollégáknak mi volt az üzemeltethetőségről a véleménye, B, akkor, amikor vészhelyzet és vagy hibakeresés volt, akkor mennyi idő alatt találtuk meg benne a hibát, és milyen egyszerű volt magát ezt nem csak, hogy a hibát megtalálni, de az elhárítását a hibának, azt hogy tudtuk kezelni rövid idő alatt. És ebben ugye nyilván a praxisban volt, amikor Fortinetes hálózatokon dolgoztunk mi is, illetve az üzemeltető kollégáim működtettek Fortinetes eszközöket, és meglepő volt az a pozitív hozzáállás, amiben a hibakeresésre szánt időt rövidítették le ebből a szempontból. Ez csak egy ilyen zárójeles kiegészítés, hogy akkor, amikor az ember saját tapasztalatból is dolgozik olyan termékekkel, amikkel nem csak így beszélünk a podcast stúdióban, azért egész más. Igen, örülök, hogy ezt mondod. Én, amikor még egyrészt üzemeltetőként dolgoztam Fortinet eszközökkel, másrészt rendszermérnökként, így
akkor nekem is ez volt a tapasztalatom. És figyelj, ugye az elején azt mondtad, hogy a 2000-es években Sun szerverek, ugye, jól emlékszem, mi találkozhattunk egy Konzumbank nevezetű helyen, ahol szintén volt Sun szerver, amit üzemeltettünk, de illetve hát már maga a bank vásárolt, és akkor... Én akkor üzemeltettem Sun szervereket, igen. És innen hogy jött a Fortinet? Hát egyrészt ott, ahol üzemeltettem, ott FortiGate-ek voltak, ugye a tűzfalak, és meg a FortiAP-kat használtunk a vezeték nélküli hálózatra, és akkor, amikor úgy döntöttem, hogy nem akarok tovább üzemeltetni, akkor elkezdtem keresgetni, hogy milyen lehetőségeim vannak, és akkor az egyik most már partnerünk, vagy hát partner cégnél kezdtem el szabadúszóként dolgozni, és akkor ők megkérdezték, hogy értek-e a Forti Mailhez, ugye a Mail Security megoldásunkhoz, és mondtam, hogy még nem, de mégis mikorra kell hozzá érteni, mert hogy nyilván más levélszűrő, levelező szerver megoldásokhoz értettem, tehát hogy maga a technológia alap megvolt, az, hogy most egy megoldást az ember megtanuljon, az ilyenkor azért egy kicsit rövidebb. És akkor mondták, hogy akkor 2 hónap, és akkor oké. És akkor... Az mai szemmel nézve egészen békés határidő. Igen, úgyhogy nagyon nyugodtan felszívtam magam Fortimail tudásból, aztán ugye kérték, hogy vizsgázgassak, meg nem tudom, és akkor egyszer szépen lassan aztán kaptam projekteket, és akkor ez így szépen lassan kialakult. Így egyszer csak Forti lett. A Fortinál mi a jövőkép? Tehát most is voltál különböző külföldi országokban, de azt is tudom, hogy volt korábban a tengeren túlon is különböző ilyen konferenciákat szoktak tervezni. Mi a jövő a Fortinetnek? Hát a Fortinetnek ugye már 20 éves, több mint 20 éves a cég, ugyanazzal a tulajdonos párral. Én azt gondolom, hogy növekedő fázisban vagyunk továbbra is. Amikor én beléptem, akkor valahol 3 évvel ezelőtt 6500 körül volt az alkalmazottak száma, most olyan 13 000-nél tartunk, szóval hogy így 3 év alatt megduplázódott, és most már ugye elmondhatjuk, hogy több mint 50%-át a tűzfaloknak a világon mi adjuk el, úgyhogy többet, mint a versenytársaink összesen, úgyhogy szerintem jó irányba tartunk. A konferenciáink vannak rendszeresen, most volt Prágában a vizsgázott mérnököknek az Expert Summit, előtte volt a telkóknak egy konferencia, és amit emlegettél, az Accelerate, az ugye a nagy konferenciánk Amerikában, amikor bejelentik az új fejlesztéseket és az új irányokat, úgyhogy ezt mindig figyeljük. Erre rá tudok kapcsolódni, mert ez az én egyik mantrám, illetve életfilozófiám is, hogy el kell menni olyan helyekre a világban, ahol a legmodernebb és a legjövőben mutatóbb dolgokat látja. Laci járja a világot ugyanúgy. A másik, hogy gyorsan csináltam egy fejszámolást, hogy így mondjuk minimum 600 emberrel bővült minden évben az elmúlt 20 év alatt a Fortinet, hogyha most 13 000 vannak. Tehát, hogy a hallgatók kedvéért én ezt úgy fordítanám le, hogy a kiberbiztonsági feladatokra ennyivel többet szán a világ, meg ennyire fontos a világnak, hogy ilyen növekedést lehet benne elérni. Tehát aki esetleg úgy gondolta még így ennyi idő után is minket hallgatva, hogy lehet, hogy nem biztos, hogy ez őt érinti, azért ez szerintem egy intő jel. De hogy visszakanyarodnék egy pillanatra oda, hogy ugye mennyire egyszerű ezt üzemeltetni, és egyébként ez már az, hogy van egyre több olyan partneretek, aki ezt szolgáltatásként kínálja a ti termékeitekre alapozva, mert az telling, ahogy az Anna mondja, mert az utal arra, hogy valószínűleg itt egy jól üzemeltethető dologról van szó, mert különben nem meri bevállalni szolgáltatásként egy cég ezeket a feladatokat, hogyha tervezhetetlen a hibakeresés, meg a beállításra szánandó idő, meg ilyesmi. Ez azt is jelenti, hogy amikor mondjuk van egy kicsit bonyolultabb cég, tehát most ne a tucatnyi 200 négyzetméteres csarnokban működő, vagy tucatnyi emberrel 200 négyzetméteres csarnokban működő cégre gondoljunk, hanem tényleg akár egy 200-300 fős gyártóvállalatra, több telephelyjel, többféle üzletággal, stb., hogy akkor pontosan hány féle, mert az, hogy hány darab, az egy dolog, de hogy hány féle eszközt és megoldást kell beszerezni, az ugye anyagilag is, meg tervezésileg is, ellenőrzésileg is, sok szempontból tréning, egyebek, az munka. Tehát lehet ezt úgy érteni, hogy egy-egy eszközzel, mint egy-egy biztonsági eszközzel, szolgáltatással egész sokféle gyártói és
cégműködést segítő eszközt lehet védeni. Magyarul egyszerűbb az infrastruktúrám a kibervédelem oldalán, mert nem kell annyiféle termékkel kalkulálnom. Mennyire lehet homogénné tenni azt a típusú üzemeltetési környezetet, ahol a Fortinak az operáció, a Forti OS, az beilleszthetővé teszi, mit tudom én, a switch-től, a tűzfalon át, a bármíg. Tehát kell-e külön eszközök? Vannak olyan cégek Magyarországon, akik homogénen működnek. Ez nyilván egyfelől felfogás kérdése is. Hát nyilván a maga a Fortinet portfólió az lehetővé teszi a homogén működést. Vannak olyan információbiztonsági vezetők, akik azt vallják, hogy különböző típusú eszközöket kell betenni. Magyarul több gyártótól származó. Való. Ez én kérdésem nem erre vonatkozott, de ez egy nagyon jó kérdés, mert ez is egy nagyon fontos stratégiai elem. Igen, és egyébként ez valahol pont az üzemeltetés és a biztonság között szerintem egy ilyen nagy törésvonal, mert az üzemeltetőnek alapvetően szerintem az érdeke, hogy minél homogénebb legyen, ugye, mert minél többfélét kell üzemeltetni, annál többféle tudást kell biztosítani, annál több helyen kell beavatkozni. Ugye lehetnek átfedések a különböző eszközök funkcióiban, és akkor mondjuk van egy riasztás, akkor ki az, aki el tudja azt dönteni, és mennyi munkával tudja azt eldönteni, hogy akkor, ha az egyik riasztott, a másik nem, akkor most mégis melyiknek van igaza. Tehát, hogy azért ott az mindig egy munkásabb történet. Ugyanakkor nyilván a biztonsági felelősök részéről is lehet annak egy üzenete, hogy akkor ő többféle gyártóban hisz. Ugye az a nehéz, ez most megint gyakorlati tapasztalatból mondom, hogy általában a redundáns rendszerek azok nem lehetnek ugyanazok a gyártók. Már ezt most így definiatív mondom, mert hogy ahol igen, tehát hogy ahol elvárás az, hogy nagy magas rendelkezésre állással nagy üzembiztonság legyen, ott azt is bele kell kalkulálni, hogy például egy nem tudom én, internet betáp nem lehet ugyanaz a szolgáltató, amit ugye Magyarországon viszonylag nehéz megvalósítani, hogy valójában másik nyomvonalon, másik szolgáltató érkezzen, vagy... Akár csak az áramnál. Igen, tehát hogy ott pedig ugyanez, hogy az áram oldalon legalább a másik nyomvonalra tudjunk rácsatlakozni, másik trafóállomásra, már azt is nehéz megvalósítani, de hogy akkor, hogyha mondjuk magát ezt a rendelkezésre állást ketté kell vennem, és egy másik telephelyen kell biztosítanom a tartalék betápot, az biztos, hogy maga a tartalék az nem lehet ugyanolyan eszköz, mint ahogy a pilóták nem ehetik ugyanazt a kaját. Timi, ugye azt mondod, hogy ebben a környezetben próbálja a Forti, hogy mindenkivel együttműködjön. Ti hogy vagytok ezzel az együttműködéssel? Igen, hát nyilván nem csak a saját termékeinkkel működünk együtt, hanem van egy együttműködésünk más gyártókkal is, ugye őket hívjuk úgy, hogy Open Fabric Ecosystem. Ezek különböző szintű együttműködések vannak, olyan gyártók, akikkel egészen komoly az együttműködés, tehát vannak konnektorok az eszközeinkben, amivel az ő eszközeikhez tudunk csatlakozni pár kattintással. Vannak közös threat intelligence megosztások, úgyhogy nagyon változatos együttműködésünk van, de több mint 500 más vállalattal. A hallgatók kedvéért az előbb hallott angol kifejezést talán úgy tudnánk mondani, hogy a fenyegetésekről szerzett információk megosztása. Igen. De akkor hadd kanyarodjak már vissza ehhez az egyszerűségi kérdésemhez. Tehát, hogy abban például van-e versenygyártók között, amiben esetleg ti jól is álltok, hogy hányféle biztonsági eszközzel tudom lefedni az adott cégnek a biztonsági igényét. Mert hogy ha minél univerzálisabb egy eszköz, annál kevesebb féle kell belőle, nem? Tehát, hogyha... Hát ez az egyik szempont, igen. Ugyanakkor nálunk például a tűzfalak, azok vannak olyan versenytársaink, ahol a tűzfalak gyakorlatilag szerverek, amik ilyen kis virtuális elemeket futtatnak. Nálunk a tűzfalak azok célhardverek, ugye speciális biztonsági processzorokkal, amik lehetővé teszik, hogy a teljesítmény is olyan legyen. Tudjuk, hogy 95%-a ma már az internetforgalomnak, ugye a Google statisztikái szerint kódolt, ugye enkriptált. Ezt vissza kell fejteni ahhoz, hogy lássuk, hogy van-e benne valamilyen fenyegetés, ez azért kell mögötte hardware teljesítménynek lenni ahhoz, hogy egy bizonyos sávszélességnél már, hogy ezt jó tempóba lehessen. Meg lehessen csinálni.
Igen. És ebben segítenek ugye a mi tűzfalainkban és más eszközeinkben is lévő speciális biztonsági processzorok. És például nálatok a mobileszközvédelem, az megvalósult-e, vagy van-e ilyen megoldásotok, vagy ez a rész ez nem is esik bele ebbe a Igazából együttműködünk ilyen mobil device management gyártókkal. A 2 végpontvédelmi megoldásunk közül az egyik az telepíthető mobileszközökre, de hát valójában nem, tehát inkább ilyen VPN vagy ZTN-nel ilyen távoli hozzáférést biztosít elsősorban funkciókban, nem annyira ilyen védelmi megoldásokat, úgyhogy ebbe az irányba mi annyira nem indultunk még el. Így a végére még visszatérnék egy lógrással egy témára, hogy említettétek röviden az adás közepe felé, hogy van ez az új trend a megoldások terén, ez a SASE. Ez az úgynevezett Secure Access Service Edge. Igen. Első kérdésem, hogy lett azóta magyar neve, mert azóta, ez nem az elmúlt fél órára vonatkozik, hanem azóta, hogy mi egyébként a Judit kollégáival egy 3-4 éve beszélgettünk erről Szuszkó Lászlóval, meg Kis Zoltánnal, és hogy egyébként most mennyire terjedt el, meg hogy mi ennek a jövője, tehát mik a fejlesztési irányai, arról is szeretnék hallani még 2 szót. Én bevallom töredelmesen, én nem nagyon hiszek a szakszavak magyarításában, mert bizonyos rendelettervezetekkel is pont az volt a problémám, hogy nagyon örültem volna, hogyha valaki visszafordítja nekem az eredeti angolra, hogy én is értsem. Mert ugye szerintem a szakszavaknak nagyon-nagyon fontos célja az, hogy ugyanazt értsük alatta. Úgyhogy igazán jó magyarítást nem láttam még a mi szakmánkban. Úgyhogy itt van például ugye a switch. Lehet látni ilyen projekt dokumentációkban, hogy nem tudom, 24 elemű kapcsoló, és nézek, nem ugyanazt hogy... jelenti. Igen. De az útválasztó szót, azt gyakran olvastam egyébként. Hát, de az is félrevisz. Persze, tehát, hogy, vagy értjük, vagy nem, ebben egyetértünk. Igen. Másfelől meg nyilván magyarok vagyunk, miért beszéljünk más nyelven. Igen, de szerintem minden szakmának mindig is megvoltak a maga szakszavai, amikor nem angol nyelven, akkor németből eredeztethetően. Legyen ez akár a bőrdíszműves szakma, vagy bármelyik másik, és szóval minden szakmában vannak szakszavak, és azok nem feltétlenül magyarok, de szóval Szaszinak nem lett magyar megnevezése. Azóta se folyamatosan fejlesztjük, ugye stratégiai együttműködésünk van a Google-lel, úgyhogy a Google is szolgáltat nekünk a popokat, hogy minél teljesebb lefedettséget tudjunk biztosítani. Az ügyfeleink számára, ugye ahogy mondtam is, akár AP-val, vagy egy Forti Extenderrel, ugye amilyen 4G, 5G a csatlakozást biztosít, lehet ilyen kis egészen mikrotelephelyeket becsatolni, és nyilván a központi egységes menedzsment is kialakításra került ugye FortiGate-ekkel közösen, és hát nyilván az az irány, hogy akkor majd switchekkel is lehessen becsatlakozni, várunk egy ilyen switchet, ami kifejezetten a SASE-t fogja támogatni, úgyhogy folyamatos a fejlesztés a Forti SASE-nak. Akkor gondolom ezzel párhuzamos lesz a terjedése. Igen. No, hát nem visszaélve a hallgatók türelmével, itt le kell kerekítsük szerintem a beszélgetést. Judit, köszönjük, hogy segítettél jobban belátni az üzemi környezetek IT biztonsági kérdéseibe. Én köszönöm a meghívást még egyszer. Köszi, hogy itt voltál.